Sziasztok! Gyertek be, megmutatom a fürdőszobánkat. Ugye már láthattátok a gyerekek fürdőszobáját, a nininek a szobáját, hamarosan még a konyhánkat is megmutatjuk, és nagyjából véget is fognak érni ezek a room tour videók, mert hogy teljes house tour, ahogyan már sokszor elmondtuk, nem lesz. Na de kezdjük is, mert ahogyan belépünk az ajtón, itt láthattok rögtön egy bidét, mellette pedig az ő párját, magát, a WC-t, nagyon szuper lecsapódásgátló ülőkével, itt pedig egy Grohe allure csapteleppel. Egyébként Grohe maga a nyomólap is, és itt van a fal mögött rejtve a víztartály is, e mögött egy gyönyörű csempe mögött, ami így ugyanitt fehér, viszont itt már folytatódik ezen a gyönyörű ezüst színben, amiben két ilyen csodálatos, szintén Grohe allure csapteleből folyik a víz, a szintén csodálatos, szögletes, ravak, formi egyes típusú mosdónkba. Ezeket egyébként már láthattátok a gyerekek fürdőszobájában is, ezeket a mosdókat. Ugyanez van náluk is, csak náluk egyen nagyobb méretben, mert ugye az ő pultjukra egy került, a miénkre viszont kettő került. Egyébként itt a kiegészítők ugyanúgy, mint a gyerek fürdőszobában, szintén a ravaktól vannak, akár a pohara, akár a dupla szappanadagoló, fogkefe tartó, de egyébként a WC papír tartó és a WC kefe tartó is szintén ravak. Egyébként, hogyha tovább jöttök, látjátok, hogy mind a két oldalon, egyébként ezen az oldalon szokott készülni a Csabi, ezen az oldalon pedig szoktam készülni én, és mind a kettő oldalon található egy-egy ilyen tükörbe vágott konnektor, aminek egyébként van két USB-s bemenete is, úgyhogy ha le van merülve valamilyen készülékünk, akkor ott is tudjuk tölteni. És hogyha így tovább jöttök szépen, akkor ez az én kis csodálatos minkasztalom, itt szoktam én készülődni. Itt van az én kis astronautám, ahogyan látjátok. Ő a Point One-ból, vagy Point Zero üzletekből van. Egyébként ez egy váza, de én az ecsetet tartom benne, de egyébként főként dekorációs célja van, hogy itt heve. Hát itt vannak a kis krémeim, kenciim, ahogyan már tudjátok, Lancôme magyarországi arc vagyok, úgyhogy ezeket használom előszeretettel. Ebben a fiókban pedig lapul, amit nem mutatok meg, mert nem biztos, hogy tökéletesen van benne, de rengeteg smink, cucc, rúzsok, kencék, krémek és mindenféle olyan dolog, amitől egy fokkal jobban néz ki az ember és kipihentebbnek tűnik. De egyébként ezek a szekrények, amik itt vannak és nyomásra nyílnak, a jobb oldali a Csabi, a bal oldali az enyém, tele van mindenféle kütyűvel, tusfürdővel, neszeszerrel, és a többi egyébként ezek festett fehér frontok, egy kicsit ilyen matt fényű, a tetején található lap pedig akril. A szék, amin ülök, az egy Vitra szék, szintén a Point One, Point Zero üzletekből, és a párna is szintén gyönyörű színe van szerintem. Összetársában egyébként egészen ilyen májva, de ha közelről megnézitek, akkor ilyen rózsaszínes, narancsos, nagyon szép, és ezzel szoktam csücsülni, és így szoktam sminkálni, mindig felhúzom a lábamat, mert így a legkényelmesebb. Mögöttem ez a fekete kis csoda, ez egy radiátor egyébként, elektromos radiátor, most ki van húzva, de hogyha bedugom, itt van a konnektor mellette, akkor rögtön elkezdi melegíteni és szállítani a rajta lévő törölközőket. Egyébként itt ez a kis pléd is, ebben a dísz dobozban, meg a radiátor is szintén Point One üzletből való, de egyébként a videó alatti leírásban mindent fel fogok tüntetni, hogy mit, hol találtok meg. Na és hát itt van a fő eleme az egész fürdőszobának, ez a kád szintén a ravaktól van, ez a szabadon álló kád, az én hatalmas nagy álom és vágyam volt, hogy legyen egy ilyen a nagy és tágas ablakos fürdőszobák előtt, úgyhogy hát ez lehet, ezt választottuk, szerintem csodálatos egyébként, volt belőle szögletes is, illetve volt az az íves, ment a dilemma, hogy melyik legyen, Csabi szögleteset szeretett volna, én az íveset, és úgy gondoltuk, hogy mondtán egyébként is minden a házban nagyon szögletes és ilyen minimál stílusú, ezért törjük meg ezt az egész összhatást egy picit lágyabb vonalakkal, úgyhogy ez az íves kád lett. Egyébként a csap, ami mellettem van, illetve a kézi zuhany hozzá, az szintén Grohe allure brillant, azt hiszem,
hogyha jól mondom, és ugyanaz a család, ami egyébként a fali csap, illetve a bidé csaptelep is, kimászok a kárból, és mutatom nektek tovább a zuhanykabint, mert hogy hát ez a másik fő eleme, ami egyébként napi szinten használatban van itt a fürdőszobában, mert bármennyire csodálatos és imádjuk a kádat, elárulom nektek, hogy túl gyakran eddig még nem volt beüzemelve, kevés időnk van két gyerek mellett sokáig és hosszasan fürdőzni. Zuhanyozni viszont annál jobban szeretünk, van egy ilyen esőzuhany is, meg egy ilyen kézzuhany is felettünk, és egy ilyen falban rejtett és gombokkal irányítható panelen tudjuk beállítani, hogy hol folyjon a víz, hogy milyen hőmérsékleten folyjon. Ez is egyébként gyerekbarát, vagyis ilyen biztonsági hőmérséklet szabályozó van rajta, ahhoz, hogy a gyerekek 38 foknál melegebb vizet tudjanak engedni, vagy akár a felnőttek is, meg kell nyomni egy gombot is hozzá, és csak úgy lehet elcsavarni. Itt ez ugyanaz az ezüst színű csempe, mint amit az előbb láttatok a pult fele. Szerintem csodálatos, nagyon szép, és egyébként nem is tisztítható. Nehezen, nem lesz vízköves, nem marad meg rajta semmi, nagyjából egy héten egyszer van átmosva. És hát itt ez a szép, szabadon álló üveg, vagy lap, vagy zuhanykabin, ez szintén a Rahaktól van, ugyanúgy, ahogyan a gyerekek fürdőszobájában is megmutattuk, itt is kijöttek a szakemberek, megmérték, hogy mekkorára van szükség, legyártották, kihozták és be is építették nekünk, úgyhogy hát itt szoktunk minden nap zuhanykázni, és itt van mellettünk egy ilyen kis asztalka, ami passzol tökéletesen ehhez a csodálatos csempéhez, ilyen ezüst lapja van, ahogyan látjátok, és ilyen kis szögletes lábai, egyébként ez dízel, hexa asztal, morózó, de őt is feltüntetjük, hogy hol lehet megvásárolni, rajta pedig az én kis mindennapos kütyüjémet, arclemosó, Kevin Murphy samponok, mert azzal ápolom a hajamat, és a lap pedig ugyanaz a lap, egyébként jó meleg, mert padlófűtés van, amit egyébként a ház minden pontján láthattatok, mert hogy a hálószobákat kivéve mindenhol ezzel a nagyméretű fehér lappal van burkolva minden. Hogyha felnézünk a mennyezetre, akkor hát itt is jó sok világítás van, mert hogy több körben is kapcsolható és irányítható a világítás. Az zuhanyzó feletti az egy másik fajta spot, mint mindenhol máshol, mert hogy ennek bírnia kell a hő, illetve a párát. A párát kell bírnia, a párát. És hát ugye van egy LED panel, aminek egy kicsit sárgásabb fénye van, vannak, vagy LED szalag, és akkor vannak ezek a nagyobb fénytadó LED panelek, amiben most három van felkapcsolva, és a kicsi fehér hideg fényű spotok. Hát én szerintem nagyjából megmutattam most mindent itt ebben a kis fürdőszobában. Hát a sarokban még van egy kis extra dekoráció, egy kis virág, vagy valami még így feldobja a hangulatot, de én azt gondolom, hogy összességében legalábbis amilyen az én álmaimban egy fürdőszoba, az valahogyan így néz ki. Én nagyon szeretem azt, hogy ennyire tiszta hatású, ennyire kevés dolog van kipakolva, tényleg mindent elrejtenek ezek a nagy szekrények, amiket ahogyan szinte mindenhová máshová is saját asztalos készített megrendelésre, mert hogy ez is egyedi méretezésű. Körbenézek, elfelejtettem el bármit, de szerintem nem felejtettem el semmit. Csak arra megkérdítek, hogyha tetszett ez a videó, akkor mindenképpen lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornánkra, kapcsoljátok be az értesítést, és hát írjátok meg kommentben, hogyha jöhet a konyhatúr, mert hogy az a következő, jön a konyha is. Sziasztok!